Jó estét, vagy jó napot kívánok, sziasztok! Szeretettel köszöntöm Önöket, köszöntelek benneteket az első storytelling estünkön. Az az elképzelésünk, hogy ebből majd hagyományt csinálunk, és 3 havonta összeülünk különböző vendégekkel, hogy azokról a vajdasági magyar identitást formáló eseményekről beszéljünk, amelyek meghatározó részei a közösségi emlékezetünknek. Mai beszélgetőtársaim Németh János, nyugalmazott újságíró, akinek a hangján én bevallom, hogy a mai napig szoktam hangolni a híreket, mert hogy olyan nagy hatással volt rám annak idején. Siplis Zoltán dokumentumfilmes, és Bakos Petra jóga és egyetemi oktató. Egyetemi és jóga. Ugye a fontossági sorrend nem mindegy. Én pedig Berényi Emőke vagyok, irodalomterapeuta, szerkesztő, könyvtáros és még sok minden más. És hát az első témánk az a bombázások lesznek, méghozzá azért, mert pontosan 25 évvel ezelőtt indult meg a NATO-nak ez a hadművelete Jugoszlávia ellen. Előzménye volt ugye a rogói béketárgyalás a koszovói albánok és a jugoszláviai szerbek vezetői között, amelynek sikertelensége után ugye tovább folytatódtak az etnikai tisztogatások Koszovóban. Így hát a NATO főtitkár Javier Solana úgy döntött, hogy ideje lesz légicsapásokkal, hát hogy is mondjam, fegyelmezni az engedetlen szerb államfőt, és erre végül sor is került, méghozzá 1999. március 24-én. Este 7 órakor indultak meg a csapatok Jugoszlávia ellen, és hát aztán 78 napig tartott ez a hadművelet, amely hát jugoszláv becslések szerint 2500 áldozatot számlált. A civilek számát illetően ugye nem egyeznek teljes mértékben a jugoszláv és a nemzetközi becslések, de azt mondják, hogy minimum 500-ra tehető a civil áldozatok száma. Úgyhogy először is arra lennék kíváncsi, hogy önök, ti hol voltatok, amikor értesültetek a NATO bombázások híréről, mert hogy nekem van erről egy sztorim, el is mondom, egészen konkrétan emlékszem, hogy a Napoliban voltam, és a Kalambó ment a TV2, amikor a képernyőnek az alján megjelent egy felirat, hogy a NATO megkezdte Jugoszlávia bombázását. És tudom, hogy ránéztem a nagymamámra, ekkor 6-os voltam, hogy na mama, most mi lesz, mert azért hozzászoktunk már a délszláv háborúk során a 90-es években a hiperinflációban ahhoz, hogy millió dináros bankjegyekkel játszunk boltososat, meg többből csinálunk ananászkonzervet, és a többi, és a többi. Tehát a háborús hétköznapok abszurditása az teljes mértékben az életünk része volt, de arra nem voltam fölkészülve, hogy egyszer még bombák is hullhatnak valóban, akár az én fejemre is, és ez már ennek a súlyát azért 6-osként már igenis képes voltam fölfogni és megérezni. Úgyhogy emlékszem utána arra, hogy hosszú ideig rémálmaim voltak nektek, akik már ugye felnőttként, családapaként, katonaköteles férfiként éltétek át ezt az időszakot, illetve egyetemistaként. Hogyan jöttek le ezek az első napok? Az imént tegészhetlek, ugye? Persze. Egyszerű. Említetted ugye, hogy tévét nézett mindenki abban az időben, akkor én is azzal kezdeném, hogy ez, aki nézte az Örüleszélyi filmet, benne is van, mert én az égvilágon mindent abban az időben, amit csak lehetett, lefilmeztem, de majd annak az később, hogy miért. És azért érdekes a történet, mert egy pár órával, vagy egy néhány fél nappal korábban bekopogtak aznap, mikor ez a bombázás kezdődött, és láttam, hogy egyenruhás emberek, a rendőrök, és új trükkót vezetik le hozzám. Tudnélik, ugye mi voltunk a magyar televíziónak évekig a tudósítói, és hát jött át, és hát abban az időben már, mikor valaki kamerával jött, meg felszereléssel, úgy megkérdezi, hogy mi a fenét keres itt, mit gondolok, és ez megemlít minket, hát a Siplisékhöz jön, jó, és ők el is vezették hozzánk, jó? És a feleségemmel Klárjával, hát akkor lemennek Tisza mellé Adára, majd ott forgatnak. Nos, hát ez azért volt érdekes, amikor hazajönnek erről az útról,
azt hiszem 19 óra, fél 8 körül lehetett, amikor bent a nappaliba vagyunk, ez az éppen a filmében is benne van, egyszer csak bejelenti, de mi a Szerb TV-t néztük, az ő és az meg akkor meg a Kozara című filmek. Nagyon érdekes azért, hogy... Kozarai csata. Kozarai csata. Szóval azért tudni kell, hogy lélekbe a nemzetet, most mikor jön az istencsapás, akkor föl kell készíteni, és mi más jó, mint a kozarai csata, ugye? Vagy a neretvai csata, ez a mindegyik nagyon jó. A koszovói csatáról még nem készült igazi játékfilm, vagy nem tudok róla, és emlékszem, hogy szintén a képernyők előtt szembesülünk ezzel, én azon nyomba, én is előveszem a kamerát, ott volt ugye a Frutko meg az operatőr, elkezdünk filmezni. Tudni, hogy nagyon fontos, meg kell örökítenünk, hiszen itt most az emlékezetről beszélgetünk, és az emlékezet nem csak, hogy szubjektív, van egy rossz tulajdonsága, hogy fakul. És ezért nagyon fontos, hogyha vagy lejegyezzük, ugye, vagy ha lehet, akkor megörökítjük. Ma már nem olyan nehéz ezt megörökíteni. És tudom, hogy ilyen formán egyszer csak bekerülünk így a televízióba, híradóba, mióta az udvarba készítenek rögtön egy interjút, hogy éli meg a feleség, hogy a férje még itt van, nem vitték el a frontra, ez is majd érdekes, hogy ez hogy zajlott, mert ugye ilyesmik is voltak, amikor már tudtuk, hogy majd kezdenek bennünket összegyűjteni, de ennyi ez az első körben, hogy a nappaliba szintén ön is említette, hogy te is, hogy odahaza a nappaliba, mi is a nappaliba, tévé előtt, mert a tévének óriási szerepe lesz azokban az években, ha volt áram, mert ugye, ha nem volt áram, akkor meg nem tudtunk tévét sem nézni. Tudniillik, ugye mi már olyan generációk vagyunk, akiknek van ez a függőségi viszonya. Tehát a tévé, rádióra, hírekre szükség van. Úgyhogy első körben ennyi lenne. Köszönöm. Hát nem tudom, hogy nem emlékszem már pontosan rá, hogy mit néztem, melyik tévét néztem, de valószínű, ahogy Sipli Zoli mondja, hogy valamit néztem. Ha volt foci aznap, akkor futballt néztem. Általában azt szoktam. Főleg amióta a politika ilyen irányba fajult el, amilyen irányba elfajult, azóta csak a híreket, a úgynevezett szalagokat nézem, meg a kájronokat, ahogy a tévések ezt mondják, és akkor már többi nem is érdekel. Illetve amikor egy újságban, egy napilapban a 25. évfordulója a NATO bombázásoknak címmel megjelenik egy melléklet. Ebben aztán tényleg minden van. Aki tud legalább annyira szervül, mint én, annak ajánlom a figyelmébe ezt a cikk, ez újság címet, vagy cikk címeit, azt mondja Dragoljub Dráža Petrovics, hogy bombardán za Vučićev stán. Bombardán, ugye a belgádiak így köszöntek egymásnak, hogy bombardán, hát mármint az értelmesebb belgádiak, és akkor a miniszter, a tájékoztatási miniszter egy bizonyos Aleksandar Vučić nevű úr volt. Ugye egybeesik ez az esztendő a bombázások, Szlávko Csurovia barátom, bocsássa meg a jóisten, de Koszovón annyit voltunk együtt, hogy megbarátkoztunk. Egy nagyon jó fej volt, az ő meggyilkolásával egybeesik. És a Dráža Petrovics ezt megírja, de volt egy másik, amit én elmulasztottam rádiósként félretenni, lefénymásolni, egy utasítás, egyfajta, hogy is mondjam csak, útmutató a minisztérium és személyesen Aleksandar Vučić miniszter aláírásával, hogy miként kell a híreket megfogalmazva tájékoztatni a lakosságot arról, ami történik. És ez egy tipikus háborús propaganda, mellesleg jellemző volt az akkori hatalomra azért is, mert például a NATO bombázások kezdete után azonnal elsötétítés.
Na most annak semmi értelme nem volt, ugye? Mert az AVAX fönt az látott sötétben is. Erről van egyébként egy anekdótám, egy megtörtént eset, fordítóként akkor már Szerbia-Montenegró államközössége, vagy mi a fenének hívták az országot, szóval a hadügyminisztériumból a vezérkar néhány tábornoka, ezredese, őrnagya magyarországi látogatással ment, a békemisszióban való részvétel jogi vetülete, és így tovább, és így tovább. Persze norvég kormány fizette ezt az egészet, én csak fordítottam és szép pénzt kerestem. Na most fordítóként, amikor elvitték ezt a delegációt, de ezt úgy tessék elképzelni, hogy ezek az ezredesek nem a West Pointon végeztek. A magyar NATO katonák vezetői pedig Harkovban végeztek. Harkov most sajnos úgy áll, ahogy áll, ugye, az orosz-ukrán háború áldozata. Na most olyan fura volt azért, hogy volt egy-két fiatal belgrádi katonatiszt, aki viszont már West Point akadémiát végzett. Aki perfekt angol volt is. És erre jön egy kis törzsi zászlós, ilyen 120 kilós és 150 centi magas, ő kísér bennünket, éppen nyílt nap van a Hódmezővásárhelyi, azt hiszem Bercsényiről elnevezett laktanyában, bemutatják a műszereket, hadi eszközöket, ágyúkat, tankokat, mindent, és ezek nézik, és egyszer csak az egyik tábornok, szerb tábornok azt mondja a másiknak, én ott vagyok a közelükben, ha fordítani kell, hogy Vojna tajna, valamit láttak, azt hiszem román gyártmányú híradós ilyen szekrényszerű teherautó volt. Erre a kis törzsi zászlós, aki Okucsániban volt, Horvátországban a békefenntartók egyik kis parancsnoka, alparancsnoka, azt hiszem törzsőrmester vagy mi a fene volt, ként jelen, és valamit megtanult jugoszlávul, ahogy ő mondta. És irigyeltem, mert én nem tudok jugoszlávul, pedig én ott is születtem, úgyhogy na, de mondott valamit a tábornok úrnak, hogy Vojna tajna, ne Vojna tajna, avax vidi bója tvoja gatya. Most itt a fordító tehetetlen. Ezt ragozni nem lehet, nem is kell, föltételezhetően megértették a tábornokok is, mert elhallgattak. És a következő sátorban, ahova bementek, mert minden érdekelte őket, ott meg egy nagy fénykép várta őket, a Rigómezői csata emlékművét a magyar katonák őrzik. Ez is békemisszió, tehát félreértés ne essék, ez nem miattuk lett bemutatva, egyébként is ott volt a sátorban ez a fotó. Úgyhogy ez már olyan, azt hiszem 2004-ben, tehát 4-5 évvel később volt, de a 24, március 24-i bombázások kezdete, én azt hiszem a pánik volt ott a legnagyobb gondom nekem, mert innen is telefonáltak, onnan is telefonáltak, és aztán a belgrádi barátaim meg kérdezik, hogy mi van, hogy titeket nem bombáznak. 10 nappal később jönnek a telefonok. Hogy Szabadka miért kivétel? Szabadkát miért nem bántja a NATO? És akkor az egyik mondja, hogy különben ti magyarok bűnösök vagytok. Ezért mi. Igen, Magyarország március 12-én lépett be a NATO-ba, és 24-én indultak Taszáról a repülőgépek. Véletlen lehet, hogy 12 nap alatt a szovjet időkben épített repülőteret alkalmassá tették a NATO vadászgépek indítására, fogadására? Kérdezik a belgrádiak. Nem tudtam válaszolni, igaza volt. Orbán Viktor volt akkor is a miniszterelnök, és tényleg március 12-én lépett be Magyarország, illetve akkor vették föl hivatalosan aláírás, ünnepélyes keretek között a NATO-ba Magyarországot. A taszári repülőgép az valószínűleg, gondolom én, aki nem értek a haditechnikához,
eleve alkalmas volt ezeknek a vadászgépeknek a fogadására. Nekem nagyobb élmény volt az, hogy a kutyám az állítólag 7-szer jobban hal, mint az ember, minden kutya, nem csak az enyém. De a nagy kutyák? A nagy kutyák még inkább. Az úgy nyűszített, hogy tudtuk, hamarosan jönnek a gépek, mert ő 5 perccel előbb már jelezte. Sőt, amikor már nagyon közel voltak, amikor már mi is hallottuk a repülőket, hogy a Mach 7-es fölött szálltak el akarva akaratlan, 6 asszáról jöttek, az Avianóból indított vadászgépek, azok más irányból érkeztek. Nos, a kutya akkor betörte az ajtót, és menekült az asztal alá, amikor már mi is hallottuk a bombázógépek zaját, hangját. Aztán volt a másik ilyen eset, amikor a Ferenc Ibolya utcában végigbombázták Szabadkát is, ugye, mondanák a belgrádiak, de akkor már Palics tele volt a szállodák belgrádi vendégekkel. Féltem, hogy fél Belgrád ide költözik Palicsra, annyira biztosak voltak benne, hogy hát a kasza miatt, meg a magyarok miatt, mert Magyarország is nátultak, azért nem bántják Szabadkát. Na végre a Ferenc Ibolya utca. De bocsáss meg, akkor adjuk szót a Petrának is, mert ott tartunk, hogy elindul a bombázás. És itt közben már most itt, bocs, annyit tudunk benne, hogy ha mi szóhoz jutunk, akkor mások nem. Úgyhogy bocsáss meg, hogy... Engem le kell lőni, úgyhogy semmi gond. Semmi gond, hát elnézést. Jó, tehát akkor március 24-ére visszaugrunk, és nagyon jó, hogy az Emőke, amikor az előbb bejött, akkor röviden beszélgettünk, és ő elmondta, hogy mi lenne az első kérdése, és ez így hangzott, ahogy föl is tette, hogy hol voltunk március 24-e estén, amikor megkaptuk annak hírét, hogy bombázzák Jugoszláviát, és nekem kellett néhány pillanat, hogy megértsem a kérdést, ugyanis számomra a kérdés így nem értelmezhető, ugyanis én előbb hallottam a bombákat, mint hogy megtudtam volna, mi történik. Az a perspektíva, amelyből ez a kérdés megszülethetett, az egy sajátságosan észak-bácskai perspektíva, ahol az emberek tévét néztek, és a tévéből értesültek hírekről. Én Újvidéken voltam, Újvidéken nem néztünk tévét, egyetemisták voltunk, nem is volt tévénk, és ha néztünk volna tévét, akkor nem választhattunk volna ugye a magyar adók, meg a horvát adók, meg a szerb adók között, csak szerb adók voltak, azokat meg ugyan minek néztük volna. És éppen hazaértem egy barátommal az egyetemről, és tudom, letettem a hátizsákomat, amikor volt egy hatalmas folytott, mert nem volt akkor még igazán közel a városközponthoz, én a városközpont környékén éltem, de egy nagy tördülés, megremegtek az ablakok, de a legkülönösebb az volt, hogy olyan érzés volt, mint aki már utazott repülőgépen, mint amikor hirtelen nagyot süllyed a repülőgép. Tehát a gyomromban volt egy ilyen nagy süllyedés érzés, amit azelőtt még nem tapasztaltam. Azóta meg tulajdonképpen tapasztalom szinte minden alkalommal, hogyha nagy csattanás van az utcán, vagy egyéb, ez így beleívódott az idegrendszeremben, nyilván nem csak az enyémbe. Tehát, hogy volt egy nagy törrenés, mondom tompa, tehát a robaj talán az a megfelelő szó, aminek volt egy ilyen sajátságos fiziológiai jele, és ott álltunk, néztünk egymásra, aztán volt még egy, és akkor már kimentünk az udvarra, annak kimentünk az utcára, és egy kicsi utcában laktunk közel Újvidék központjához, ahol akkor még főleg családi házak voltak, meg volt egy-két ilyen 4 emeletes épület, és azokból is kiszaladtak az emberek, és persze volt mindjárt ott valaki, aki jól értesült volt, akit valaki már fölhívott, vagy aki éppen nézte a tévét, és akkor elhangzott, hogy történik, hogy megtörténik. De igazából akkor mi már napok óta ezt vártuk. Napok óta úgy keltünk fel reggel, úgy feküdtünk le este, arról beszéltünk az egyetemen, azért nem mentünk le a művészklubba, mert amellett, hogy vártuk azt, hogy majd valami történik, hogy nagy valószínűséggel majd bombák fognak hullani. Én akkor egy ilyen családi házban éltem, amit 4 fiúval béreltünk, tehát volt 5 szoba, mindenkinek volt szobája,
és mind a 4 fiú, akivel együtt laktam, ugye egyik a testnevelési főiskolára járt, egyik a magyar tanszékre, akárcsak én, ketten pedig az Újvidéki Művészeti Akadémiára, mind a 4-en attól tartottak, hogy ha itt elkezdődnek a bombázások, akkor általános mozgósítás lesz. Tehát a tétje a dolognak nem csak az volt, hogy jaj, mi lesz velünk, hogyha elkezdődik a bombázás, hanem hogy vajon akkor mi lesz másnap, vagy éppen aznap. Tehát például, amikor meghallottuk a bombákat, és tudatosult bennünk, hogy igen, elkezdődött, akkor én nem is magamért aggódtam annyira, mint ezekért a fiúkért, meg az öcsémért, aki akkor már 19 éves volt. Mert tudtam azt, hogy én nyugodtan felszállhatok akár aznap is egy buszra, és hazamehetek, de mi van akkor, hogyha a buszpályaudvaron, a vasúti pályaudvaron ezeket a fiúkat elkapják, és elviszik, ki tudja hová, Koszovóra nagy valószínűséggel. Tehát, hogy ez így mind belesűrűsödött azokba a napokba. Azt, hogy a művészklubba azért nem mentünk, az Újvidéki Színháznak a művészklubja, az egy kis klubhelység, tulajdonképpen benyúlik a színpad alá, ez egy pincehelység, aminek az a sajátossága, hogy egyetlen lejárata van. Tehát a fiúk egy ideje már nem jártak akkor a művészklubba, mert tudták, hogy ha egy sorozó rendőr beáll az ajtóba, nincsen másik kijárat. Tehát, hogy a mi életünket akkor már jó ideje azt határozta meg, a térbeli mozgásunkat, az időbeosztásunkat, hogy minél inkább biztonságban legyünk. És akkor ezek a dörrenések voltak az első jelek, 3 vagy 4 volt talán egymás után, és akkor hamarosan megtudtuk, hogy az Újvidék közelében lévő olajfinomítót szórták meg, az volt az első Újvidék közeli célpont. És aztán másnap reggel azt is megértettem, amiről amiről nagyon sok második világháborús versben olvastam már addigra, a Szelánnak a verseivel leginkább, hogy mi az, amikor hamu hullik az égből. Mert másnap egész nap Újvidéken hamu hullott az égből. Ahogy az olajfinomítót eltalálták, ahogy ott elkezdett lángolni, ahogy aztán azt elkezdték oltani, és nyilván fölkapta a szél, nem ismerem pontosan ezeket a légköri folyamatokat, ami ahhoz vezetett, hogy másnap folyamatosan hamu hullott az égből, és a számunkra ezzel kezdődött. Igen, nagyon jó, hogy ízelítőt is adtál már a megelőző időszakból, mert hogy ami még engem nagyon izgat ebben a helyzetben, hogy ugye azért ez egy fölfokozott lelkiállapot, ahogy itt is érezhető volt. Hogyha így meg lehetne fogalmazni, akkor mit láttatok? Milyen volt a közhangulat? Hogy érezték magukat az emberek? Mit lehetett kiérezni a levegőből? Tehát egyáltalán milyen túlélési mechanizmusok kezdtek el ekkor működni? Nem vagyok moderátor, de mivel egy fontos témáról beszélgetünk, és itt ül közöttünk, és nem itt közöttünk Józsa Laci, aki elsőnek, nem tudom, éppen ő kapta a magyar politikusok közül a pár órával a bombázások előtt egy fontos európai találkozón a hírt. Ő tudta, hogy itt bombázások lesznek. Én azt mondom, ha már itt tartunk, Laci, légy szíves, mondd már el, mert ez vele tört. Benne van a filmben, aki látta, de ha már erről beszélünk, hiszen ez egy roppant érdekes, fontos tény, és azt hiszem, akik itt vannak, érdekelni fog, úgyhogy nem gond, hogy felszólítom a Józsa Laci, parancsolj. Köszi, de akkor nem csak a te kérdésedre válaszolok, hanem a neked föltett kérdésre és a közhangulatról. A közhangulat békeidős módon fűzött meg. Nem volt tragikus a közhangulat napokkal az eseményekig, vagy azt mondanám, hogy 24-e estéig, inkább délutánjáig. Én abban az időben a VMS alelnöke voltam, és valami soha ki nem nevezett külügyminisztere, már úgy az angol nyelvtudással nem nagyon büszkélkedhetett a csapat, és ebből kifolyólag én a brit külügyminisztérium által szervezett konzultációs konferencián voltam Brighton közelében, kicsivel korábban, aztán onnan Párizsba mentem, ahol ma úgy útált Európa Tanácsnak volt egy szintén konzultációs, az Európa Tanács parlamenti közgyűlésének volt egy konzultációs konferenciája, majd csak
tiszta ingváltás kedvéért jöttem haza, és mentem vissza Budapestre, ahol viszont Áder János, az akkori parlamenti elnök fogadta a Magyar Állandó Értekezlet képviselőit. És ott mindenki felszólalhatott, és persze Erdély ugye mindig a legfontosabb partner volt, ők voltak az elsők, és mindannyian beszélgettek valamiféle valóban zsigeri kisebbségi probléma megoldásról, amely őket a szülőhazájukban bántotta. És én pedig arról kezdtem beszélni, hogy hát most az én tapasztalataim, főleg a Párizsi konferencián elhangzottak alapján, lehet, hogy úgy tűnik, hogy itt valami formában talán sodródunk egy fegyveres beavatkozás irányába. Én azt a tekintetváltást, ami Áder Jánoson bekövetkezett, az életemben nem fogom elfelejteni, mert ő világos jelét adta annak, hogy nem sodródunk, ott állunk előtte. Hazaérkeztem aznap, másnapra a Kacsa-Jóska elnökségi ülést hívott össze, ez volt 24-én, és én erről körülbelül így számoltam be, mint most itt nektek. És ahogy ültünk a régi VMS irodában, az AG Mamuzsitjában, ott egyszer csak fölpattant az ajtó, valaki bejött, és mondta a rádióból hallott hírt, hogy Avianóból pedig elindultak a repülők. Hát azok később értek ide. Később indult el, és hát azt nem mondanám, hogy háborús tapasztalatokkal felvértezett emberek ültek volna a VMS elnökségében, mivel senkinek nem volt ilyen tapasztalata. És akkor el kellett gondolkoznunk azon, hogy oké, de most mi a feladata egy politikai pártnak. És mi arra jöttünk rá, hogy ellentétben a VMDK-val, vagy VMDP-vel, mert nem tudom abban a pillanatban mi volt, akik kijelentették és bejelentették, hogy beszüntetik a tevékenységüket addig, amíg háború van, meg bombázás van, addig ők nem foglalkoznak. Mi pedig közleményben is tájékoztattuk a közönséget, hogy mi pedig úgy gondoljuk, hogy igencsak folytatnunk kell a tevékenységet, ebbe a kifolyólag éjszakai ügyeletet vezettünk be. Telefonügyelet volt, hogyha bárkinek bármilyen baja volna, akkor oda jelentkezhet, és hát így elindult egy totálisan új fejezete a VMS tevékenységének, mert valamiféle fegyvertelen önvédelmi funkcióra próbáltunk volna berendezkedni. A tétova módon, mert mondom, erre se képesítésünk, se képzettségünk, se ötletünk nem volt, hogy ilyenkor mit kell csinálni. Visszatérve azért a objektivizálható paraméterekre. Igen, a közhangulat természetesen riadt volt, és a közhangulat riadtságának fokát determinálta az, hogy a környéken voltak-e durranások, kevés durranás volt, vagy nem volt durranás. Hogy Újvidéken kialakult közhangulatot nézzük, hogy Szabadkán kialakult közhangulatot nézzük, ahol 4 légitámadási esemény volt, vagy a Tisza mentét nézzük, ahol egy darab se volt. Ebből kifolyólag a Tisza mentén 1-2 hevesebb vérmérsékletű magyar, volt köztük politikus is, azok rögtön a kard kirántásra és a magyarok bevonulására kezdtek készülni, aminek a realitása ugyan nem volt nagyon nagy, meg főleg nem ilyen definícióval, de azért itt szeretnék emlékeztetni arra is, hogy a nagyon meghatározható és körülírható célpontok között ott voltak a legfontosabb hidak is. Emlékezzünk vissza, hogy a Belgrád-Újvidék autópálya híd lerombolásra került, hogy Újvidéken lementek a hidek, és valahogy úgy tűnt, minthogyha söpörnék az utat arra, hogy ha és amennyiben egyszer szárazföldi beavatkozásra sor kerül, annak döntően Horvátország irányából kell bekövetkeznie. És ezt a újságolvasói, hadászi ismereteink alapján gondoltuk, és mit ad Isten, az a későbbi magyar vezérkari főnököt úgy hívták, hogy Szenes Zoltán, és ő valamikor ottan 2003 környékén szabadkai látogatásán be is számolt arról, hogy ő, aki abban az időben a nápolyi NATO főparancsnokságon a tervezési osztályon dolgozott, igen,
elkészültek a szárazföldi beavatkozásnak a tervei. Na most természetesen mindenki tisztában volt azzal, hogy addig nem szabad eltolni a háborús helyzetet, amíg csak épp ésszel bármit is lehet csinálni, mert a klasszikus háború, a szárazföldi háború, annak vannak igazán beláthatatlan következményei. És szabadjon annyit korrigálni a lélektani megéléseken, meg a saját közvetlen élményeken, hogy az előbb már érintettem, nagyon pontosan determinálható célpontok voltak. Energia, azaz az előbb már említett olajfinomítók, fémfonalakat tartalmazó bombagolyókkal lettek megtámadva áramelosztó trafóállomások, és ezzel több helyen tartós rövid zárlatot okoztak a villamos ellátórendszerben, úgyhogy igen sokáig gyertyafény mellett és a figyelmébe ajánlom egyébként mindenkinek a toastkenyér gázrezsón egy tepsiben perfektül elkészíthető pirítósnak, ezt gyakoroltuk otthon gyertyafény mellett, ez egy jópofa élménye volt ennek a súlyos háborús helyzetnek. És ami viszont nagyon markáns és érdemes rá visszaemlékezni, hogy a 20. század végén a NATO már tisztában volt azzal, hogy a propagandagépezetet kell megvéníteni. Mert azt látták, hogy Milosevic hatalmának a biztosítékai azok ott vannak. Tehát, hogy egyéb hírforrás híján mindenki, aki Belgrádon kívül élt, leszámítva talán egy picit a Vajdaságot, azok arra voltak ítélve, hogy kizárólag rezsimpropagandát hallgathattak. Zárójel, ha netán az előző mondatom hasonlítana a mai magyarországi és szerbiai állapotokhoz, elnézést kérek, nem volt szándékos. Így tehát emlékezzünk arra, hogy az egyébként civil áldozatokat kifejezetten kerülő hadműveletekben, például a szabadkai adótoronynak a berendezése úgy lett szétnyomva, hogy maga a torony nem lett ledöntve. Tehát hihetetlen technológiai precizitással zajlott mindaz, ami zajlott. Most persze nehogy véletlenül azt higgye valaki, hogy én szurkolója vagyok a fegyveres beavatkozásoknak, de ettől ez még tény. Tehát ez már nem a második világháborús abszolút szőnyegbombázás típusú rombolásra ment ki a játék, hanem halálpontosan. A Ferenc-Ibolya utcában miért ment oda bomba? Azért, mert a kedves hadseregvezetők lakott területre helyeztek el egy rádiólokátort. Föntről pedig a pilóta, akinek térképet állj, az eleresztette a rakétáját és kilőtte a rádiólokátort, és bizony, hogy hívták a bácsit, annak a háza, neki az ablakon. Rétfalvi bácsi melletti épület a súlyosabban megjobbálódott, az a Stipán Denek nevű bácsinak a Subotica Traumba volt kalauz, egy micsoda. Épp ette a babot, amikor jött a rakéta. És ezt utána több rendbelileg el is mesélte. Igen. Úgyhogy ezekre voltak természetesen valóban emberileg tragikus kimenetelek is. Egyrészt a belgrádi TV székház épületének a bombázás akkor, amikor ott folyt az adásgyártás. Zárójel, a szerb illetékesek tudták, hogy meg fog történni a bombázás, és nem ürítették ki, hanem fontos volt a rezsim propagandát nyomni ész nélkül, és úgy néz ki, hogy egy valóban szerencsétlen közlekedési egybeesés okozta azt, hogy Dél-Szerbiába egy hidat célzott meg a bomba, abban a pillanatban érkezett oda egy vonat utasokkal megtelve. Mindemellett, mikor már elmúlt a vész a fejünk fölül, én akkor is úgy éreztem, hogy függetlenül attól, hogy ezt bombázásnak hívják, meg hogy ez már valódi háború is, tehát nincsen gatyaparti, de nem a mi embereink mozgósítása volt a fő következmény, hanem az, hogy azok a neuralgikus
támaszpontjai a rendszernek, amelyeket ez a támadás megcélzott, ezek tényleg térdre rogyasztották a rezsimet. Nem az országot, de a rezsimet mindenféleképpen, mert kiderült, hogy nincs mód védekezésre. Egyébként, és ne haragudjatok, hogy ilyen hosszan dumálok, szeretnék emlékeztetni, hogy ez nem az első NATO beavatkozás volt. A boszniai háborút az zárta le. 95-ben a NATO már interveniált. Miloševićnek nem volt elég ez a figyelmeztetés, hogy ott elporolták a Republika Srpskás hadseregnek, az Isten se tudja, hogy kié volt az a hadseregnek a hadipotenciálját, és hogy azzal tettek ugyanaz az út át NATO leállított egy másik mészárlást. Itt pedig 600 000 albán otthonról történő elzavarása után indult be ez, amiről ma itten beszélgetünk. Jó, röviden csak ehhez azért lenne néhány észrevételem. Egyik az, hogy én sokáig azt hittem, hogy Richard Holbrooke, az amerikai közvetítő mondta Miloševićnek a 24. bombázások előtti napok egyikén, az utolsó figyelmeztetésként, hogy ez az asztal itt, ez a kis dohányzó asztal, ami üvegasztal, ez ilyen sima, látja elnök úr, na ilyen sima lesz Szerbia a bombázások után. És most állítólag valahol olvastam, hogy nem is a Holbrooke mondta, hanem a Csernomyrdin mondta, az orosz közvetítő, aki ugyancsak egy-két nappal előbb volt. Egyébként a Richard Holbrooke-ról lehet, hogy valaki még nem tudja, ő a Katie Martonnak a férje volt. A Katie Marton pedig egy Magyarországról 1956-ban áttelepült újságíró, BBC tudósító lánya. Írt egy könyvet, nekem megvan a 9 magyarról, ugye, mert azt remélem köztudott, hogy amikor megkérdezték Einsteintől, hogy hisz-e abban, hogy vannak földön kívüliek, marslakók, hogy ő azt mondta, hogy ne itt vannak velünk 9 magyar tudósok. Szilárd Leótól Telleredény köröztül és így tovább. Bocsánat, ez csak egy ilyen digresszió volt, egy ilyen kis kitérő, és még valami a bombázások kezdetén, ami számomra, hogy is mondjam csak, megdöbbentő volt, hogy a második világháborús módszereket próbálta a hadvezetés először első pillanatban az elsötétítéssel. Értelmetlen volt és hasztalan dolog. A másik, ami megdöbbentő volt, hogy a laktanyákból kiköltöztették a katonákat. Iskolákban helyezték el, főleg az egészségügyi intézményekben, rendelőkben, stb. Olyan megdöbbentő volt az, hogy a laktanya teljesen üres. Ugyanakkor a Subotica Trans, amely szembe van az első laktanyával, az autóbuszait kitelepítgette a városszéli, vagy külvárosi, vagy csantavéri, vagy bajnoki megálló helyekre, mert hogy a laktanyát, ha bombázzák, akkor szemben ott vannak a buszok, és ha benn van a 60 busz a garázsban, akkor nem lesz városi közlekedés. Szóval ilyen értelmetlen dolgokat csináltak, föláldozták volna, meggyőződésem sajnos, hogy föláldozták volna, mert például a komputerközpontban is fegyvereket, meg fegyverraktárat alakítottak ki. Na most honnan tudja az a pilóta, az előbb mondta Józsa László, hogy ottan milyen radar működik. Tehát ezek ilyen áldozatokat akartak produkálni, gondolom én, és nagyon valószínűnek tartom, hogy aztán nagyon sajnálja majd őket a világ, hogy íme hát ez a gonosz NATO, hát ez kórházat bombáz, közben a kórház tele van katonatiszttel meg fegyverrel. Tehát ilyen értelmetlen dolgokat csináltak, és csináltak mást is, amikor az elsötétítés első estéjén hirtelen 3-4 albán pék kirakatait beverték Szabadkán. És nekem vannak albán pék barátaim, nem Koszovóról ismerem őket, hanem Szabadkáról, aranyos emberek, és jönnek, panaszkodnak, hogy hát mit csináljunk a jóisten nyilát, bezárjuk a boltot, és
visszamegyünk Koszovóra. És akkor mondom, hogy nem, hanem fölhívjuk szépen a polgármestert, és megkérdezzük, hogy tud-e valamit segíteni ezen a helyzeten változtatni, hogy ne repüljön már be minden este a kirakatba egy tégla, és aztán az üvegesek, az ornament járjon jó. Az másnap jön és beüvegezik. És akkor Kassa József fogadta az albán pékek, egyébként nagyon jól szervezett társaság 3 tagú delegációját. És akkor azt mondta nekik, hogy, és ez most már történelem, ezt úgy tessék érteni, hogy ez már történelem. És azt mondta nekik, hogy amennyiben ti elmentek, akkor holnap minket zavarnak el. Tehát nem mentek sehova. És most én azt mondanám legszívesebben, hogy behívatta a szabadkai rendőrfőnököt, de azt abban a Milosevicsi Szerbiában nem tehette meg egy polgármester, hanem felkérte a rendőrfőnököt, hogy fáradjon be a polgármesteri irodába. Na most ezt a rendőrfőnököt Radovan Kneževićnek hívták, most halt meg 3-4 éve, Szanádon, Bánátban, Csóka mellett temették el. Szerencsénkre ez egy viszonylag értelmes, kezelhető rendőr volt. Rendőrben ritka ugyan, de van kivétel, hát van ilyen rendőr is, akivel lehetett beszélgetni. És furcsa mód, most ezt tessék megemészteni valahogy, másnap este elsötétítés ide, elsötétítés oda, nem repül a tégla egyetlen albán kirakatába se. Miután a rendőrfőnöknek szólt a polgármester, hogy próbáljon rendőröket állítani a péket. Nem kellett. Úgy látszik, hogy a rendőrség emberei szóltak egymásnak, hogy ne hülyéskedjetek, ma este ne bántsátok az albánokat. Hát átálltak Kirizsi Szóval voltak ilyen furcsa, érdekes dolgok, ezt lehet, hogy meg kéne írni, azt hiszem, Hód is annyi írt egy könyvet. Hát ez egész egy naplószerűen megörökítette a bombázásokat. Azért nézek a fiatalokra, mert én is úgy indultam neki az életnek annak idején, hogy a háborút nem látott nemzedék, ugye? Aztán megértem 50 évesen, hogy bizony látni kellett a háborút, és még egy élményem van, amikor május 25-én azt hiszem Palicsot bombázta a NATO, akkor eltalálta a kempingben, mondanám, hogy táborozó, de hát nem táborozó szegények ott voltak elhelyezve, ők menekültek voltak, horvátországi szerbek, vagy boszniai szerbek, már nem tudom, és akkor ott meghalt egy asszony, illetve ott csak megsebesült, bevitték a kórházba. Mi a helyszínre mentünk, én a rádió képviseletében, a polgármester ugye nyilatkozott, és ott volt a rendőrfőnök is, a Radovan Knežević. Én meg jó meleg volt, fölkaptam az első ilyen pólót, és rohantam, hogy a kocsi fölvegyen és kivigyen Palicsra. És ott azt láttam, hogy a mentők visznek ki egy valakit, férfi, női, az nem látszott, és vigyogva viszik a kórházba föltételezhetően. Igen ám, de az én trikó, amit fölvettem, az a fiamé volt. A Lacié. Az valami hard rock, vagy mi a jó Isten zenekar. Hát bizony halálfej is volt rajta. Hát abban a kapkodásban én csak fölhúztam és mentem, és ez a Radovan Knežević így megveregette a vállamat, hogy hát az alkalomhoz illően öltözött. A bajom az ezzel az eseménnyel, ezen túl ebből nem lesz semmi gond, hogy a hölgy, aki a kórházban később meghalt, menekült nő, különös furcsa neve volt, és az a név megragad bennem. Jeka Alavanya. Ez a Jeka, ez egy bániai, líkai, nem tudom, az a szerbek által lakott horvátországi részeken használt, gyakorinak számító női keresztnév. Az Alavanyát pedig már ismertem, mert az a szervezetéknév azért itt-ott létezik erre Szabadkán is, sőt a 90-es évektől errefelé még gyakori. Jöttek
És akkor azt mondták a szocialista pártiak, hogy hát a rendőrségen kell őket elhelyezni, máshoz nem értenek. Elmenekültek, ott is rendőrök voltak is. Hát akkor itt is legyenek rendőrök. Más nem tudnak. Az erdész meg azt mondja, hogy hát ennyi erdészmérnök még nem volt Szabadkán. Amennyi onnan jött, és azt mindenkinek föl kellett osztani, parcellázni a szabadkai környéki erdőket, annyi mérnök van, akinek ő, hogy jusson egy kis parcella, amit irányít, vezet. Igaz, hogy mindnek elégett a diplomája, meg ilyen-olyan papírja, de azért értenek a munkához. Na, ennyi. Elhangzott itt a rádiólokátoroknak hát hogy is mondjam, eléggé szándékos elhelyezése bizonyos célpontoknál. Én azért tudok arról, hogy az utcák lakosai összefogtak annak érdekében, hogy megakadályozzák, hogy ezek a radarkocsik behatoljanak az utcába. Milyen egyéb megnyilvánulásai voltak még a lakossági összefogásnak akkoriban? Mire tudnak így visszaemlékezni? Akkor adtam a leckét. Jó, amire én emlékszem, kapcsolódni fogok az előző kérdésedhez is, mert igazából arra nem válaszoltunk. Igen. Beszéltünk sok mindenről, de nem válaszoltunk a kérdésedre, hogy milyen volt akkor a közhangulat, illetve a Józsa úr az megjegyezte, hogy egészen más volt a közhangulat Újvidéken, mint Szabadkán vagy a Tisza mentén. És akkor ehhez én hozzátenném azt, amire már előbb is utaltam, hogy többségünk nem a NATO bombáktól félt. Hát én sokszor, amikor a visszaemlékezéseket olvasok, különösen nálamnál fiatalabbak visszaemlékezéseit, akkor úgy tűnik nekem, mintha a NATO bombái lettek volna a kijelölt, tehát a félelem tárgya. Miközben mi, akik egyetemisták voltunk, leginkább attól féltünk, hogy a Miloševići hatalom hogyan fog reagálni, milyen lépéseket fog tenni, hogy amit az előbb is már említettem, ugye, hogy lesz-e vajon általános mozgósítás, hogy féltsük el testvéreinket, az apáinkat, a barátainkat, hogy meddig megy el ez a hatalom abban, hogy megmutassa, hogy csak azért is ők képesek fenntartani azokat a viszonyokat, és azt az általuk még hatalminak ítélt helyzetet, amelyet kiépítettek az előtti évtizedben. Tehát ezt tényleg fontosnak tartanám hangsúlyozni, hogy ugye akkor már volt internet. És az internethez nekünk egyetemisták révén azért volt is helyen közel hozzáférés, hogy nyilván nem volt olyan internet, mint ma, szükség volt hozzá telefonvonalra, meg ugye helyhez kötött volt, be kellett menni mondjuk a magyar szószerkesztőségébe, vagy valahová, hogy az ember megnézhesse. De lehetett követni azt, hogy miféle tervei vannak a NATO-nak. Meg lehetett nézni azt, hogy mire képesek ezek a repülőgépek, már ha valaki beszélt valamennyire angolul. És akkor lehetett azt is tudni, hogy azért egy olyan technikai felkészültség van, hogy valóban nagyon kicsi az esélye annak, hogy majd úgy véletlenül valaki rá fog pottyanni egy bomba. Annál nagyobb volt az esélye annak, hogy a Miloševići rezsim, mint a sarokba szorított macska, elkezd majd karmolni, és a sajátjait fogja kibérezni. Tehát mi jobban féltünk Újvidéken legalábbis, meg abban az egyetemista közegben, attól, hogy Belgrád mit fog csinálni, mint attól, hogy a NATO hová szórja a bombákat, mert nyilvánvalóan kirajzolódott az, hogy a bombázásnak van egy terve, ezt az előbb Józsa úr is említette, és az is, hogy meglehetősen precízen csinálják azt, amit csinálnak. Hát ez a közhangulatnak nagyon fontos részét képezte. Másik nagyon fontos része a közhangulatnak, és most megint az egyetemistákról beszélek. Újvidéken azért elég jól lehetett érezni azt is, hogy Belgrádban az egyetemisták mit éreznek, és amikor egyetemistákról beszélek, akkor azért majdhogy nem ezt szinonimájaként használhatnám az ellenzékének. Tehát azok, akik kivonultak az utcára, akik tüntettek Milošević ellen, tehát mi vártuk, hogy valami történjen. Már nagyon régen is nagyon vártuk, mert mi nem élhettük meg azt, hogy ne lett volna része az életünknek a háború. Általános iskolás korunktól kezdve másról se szólt az életünk, mint arról, hogy folyton mérlegelnünk kellett, hogy ezt vegyük, vagy azt vegyük, hogy nem tudtuk, hogy az apánk otthon lesz, amikor hazaérünk, hogy éjszaka rettegtünk, hogyha megállt egy autó a házunk előtt, tehát azt akartuk, hogy ennek vége legyen. És ezért igazából, amikor az egész elkezdődött, volt egy nagy felszabadulás is benne, hogy akkor most ez meg fog történni. Amikor vége lett a 78 napnak, és Milošević még mindig hatalmon volt, hát az egy ilyen antikatartikus pillanat volt mindenképpen. De hát az meg ugye aztán
felhajtó erő lett és motiváció lett mind a mögött, ami aztán 2000. október 5-éhez elvezetett. Tehát, hogy én nagyon fontosnak érzem azt, hogy ezeket a kontextus elemeket ne hagyjuk el a történetből, hogy itt a félelem elsősorban Belgrád felé irányul. És hogy volt, mondom, egy ilyen felszabadulás, vagy egy ilyen a vártnak a beteljesülése, hogy akkor mégse hagyott minket a nyugat magunkra. Igazából ez is tényleg benne volt a levegőben. És amit kérdeztem másodjára, hogy a szolidaritásnak miféle jeleit tapasztalhattuk meg abban az időszakban, hát én egyrészt arra emlékszem, hogy az én apám az ugye rádióamatőr volt, ami ugye egy ilyen rendszer, amely rádiós frekvenciákat használva kommunikációt tett lehetővé, ő az egész világgal folyamatosan kapcsolatban állt, és amikor elindultak a bombázások, akkor bizony ő talált egy magyarországi rádióamatőrt, aki valahol Taszár környékén volt, és az a Taszár környéki figura az általában szólt apámnak, hogy indulnak a gépek, vagy hogy szállnak be a pilóták, vagy hogy nem tudom, mi történik, és akkor apám szólt akárkinek, az meg Újvidékre, és végül is ez így végig szaladt az egész országon, és megvolt, hogy kit kéne értesíteni, és kire kéne figyelni, és ki az, aki esetleg olyan pozícióban lehet, ami kockázatos, tehát volt egy ilyen lánc, ami akkor azt hiszem, hogy a rádióamatőrök a második világháború után akkor először megint fontosnak és jelentősnek érezhették magukat. És az is fontos volt, hogy az ő sávjaikra a NATO már nem nagyon figyelt. Mert ki gondolta volna, hogy egy ilyen özönvíz előtti technológiát fog majd valaki még itt használni. De a mindennapokban pedig, mondjuk például ugye történetesen az én családomnak volt egy agregátora, tehát, hogy ilyen szavakkal nőttünk föl, nem minden gyereknek a szótárának a része az, hogy agregátor, de mi tudtuk, hogy azt akkor lehet bekapcsolni, vagyis kell bekapcsolni, hogyha elmegy az áram. És akkor ugye mi dolgunk volt gyerekekként már a 90-es évek elejétől kezdve, hogy amikor bekapcsolják az agregátort, akkor mi vigyük a hosszabbítót a szomszéd Ilonka néninek, aki rákapcsolta a sajátját, az áttette a Teri néninek, és így végig az egész utcában, hogy mindenkinek legalább a mélyhűtője bekapcsolva maradhasson, hogy a disznóvágásról teletömött mélyhűtők, azok a májusi melegben ne olvadjanak le, és ne menjen el a családnak az élelmiszertartaléka. Ez igazából végig a 90-es éveket jellemezte. Tehát nem gondolom, hogy a bombázásokkal ennek a fajta ilyen hétköznapi szolidaritásnak új jelei, vagy új formái alakultak volna ki, hanem már volt addigra egy ilyen bejáródott rendszer, hogy kialakult ugye a fekete gazdaság, ez a csere kereskedelem, mert a pénznek ugye csak névértéke volt. Hát én nem gondolom, hogy lettek volna új formák, inkább az, hogy hát ez a fajta találékonyság, ez tovább élt. Igen, azt hiszem, ja? A rádióamatőrökkel kapcsolatban hát rettenetes fontos szerepük volt Szarajevó ostroma idején, tehát az a majdnem azt hiszem 3 évig tartó ostrom idején a rádióamatőrök révén tudtak emberek kapcsolatot tartani egymással, tudtak híreket továbbítani, és ha már az áramról esett szó, hadd mondjak el 2 érdekes dolgot. Az egyik, Szarajevó ostroma megkezdése után minden szarajevói ember húst evett. 2-3 napig sütötték és főzték a húst, és nem értettem, hogy ünnepeltetek, mi volt? Nem, hanem nem volt áram. Kiolvadtak a mélyhűtők, és valahogy azokat a húsokat le kellett sütni, vagy főzni, vagy mit tudom én, hogy legalább ideig, óráig megmaradjanak, tartósak legyenek. A másik ilyen, amikor a grafitbombák, vagy Józsa Laci az előbb szakszerűbben megmagyarázta, én úgy tudtam, hogy grafitbombák, amikor nem volt áram Szabadkán, akkor az történt, ugye hát rádiókat is, csak tranzisztorokat hallgathattak az emberek. És akkor már említettem Kassa József nevét, most még egyszer említenem kell. Kapcsolatba lépett a Magyar Villamosművekkel, Szabadka polgármestereként, a magyar kormány közvetítésével és támogatásával, és szerzett áramot. Hogy most hány megawattot, hány kilowattot, mert fogalmam sincs, én ehhez nem értek. Az történt, hogy annyi áramot kapott Vajdaság elsősorban, ugye egyébként meg volt a kapcsolat a villamos vagy villany továbbító rendszerek össze voltak kapcsolva,
És az történt, hogy a vasúton dolgozó egyik mérnök barátom azt mondja, hogy hallod, annyi sok áramot kaptunk a magyaroktól, egyébként horvát ember, hogy egész Újvidékig elment a villanymozdony. Szóval, és ezt nem tudom, hogy ingyen és bérmentve kaptuk-e, de a szolidaritás kapcsán, meg az áramellátás kapcsán úgy érzem, hogy 24 és fél távlatából, vagy 25 év távlatából meg kell említenem, hogy ez is volt. És ez nagyon beleillett abba a belgrádi barátaim által kialakított képbe, hogy hát a magyarok azok megkíméli őket a NATO, hát akkor Szabadka is a kasza miatt, meg a magyarok miatt. Szóval volt egy ilyen közhangulat témára, apropóján hadd mondjam el, bizonyos belgrádi körökben, a 2. kör, ugye a Krug 2, oda tartoznak ezek az újságíró, meg egyéb firkász társaság, akikkel én jóban vagyok, és ott volt egy ilyen hogy mondjam csak, egy ilyen kialakított, mesterségesen kifestett kép Szabadkáról, és azért jöttek annyian Palicsra. Én nagyon emlékszem a belgrádi rendszámtáblájú kocsikra, a parkszálló, meg minden más szálláshely előtt. Itt akarták átvészelni, azt hitték, hogy itt nem lesznek bombázások, aztán itt is lettek. Úgyhogy a vadrostélyos az nálam akkor lett bevezetve, amikor nem volt áram, és valami rácsot találtam, valami hűtőszekrény alkatrész lehetett, és azt 4-5 téglára rátéve, alágyújtva, kinn az udvaron sütögettük szépen a húsokat, mert a mélyhűtőben lévő húsokat el kellett használni. Ha eltartottak volna ezek a kényszeráramszünetek, akkor úgy jártunk volna, mint a szarajevóiak, hogy mindent megeszünk, hogy ne romoljon el. Szabadáram ügyben még egy kiegészítést, kedves műsorgazdák megengedik? Igen. El is indult valóban az áram, amit a Németh Jancsi mesélt, és egyszer csak kiderült, hogy nem itt gyulladnak fel a villanykörték, hanem némileg délebbre. És felhív engem a Kassa Jóska, én éppen kimentem az úszodába, hogy ússzak egyet. Azt mondja, ide figyelj, ezek a gazemberek, ezek úgy látszik, hogy megkerültek Szabadkát, és te hív fel a külügyminisztériumot, és tudjál meg valamit. Az életben nem fogom elfelejteni, hogy a Magyar Külügyminisztérium központi telefonszáma 1-485 000. Figyelmébe ajánlom mindenkinek, ha valami komoly gondja van. És én fölhívtam, élő módon bemutatkoztam, hogy Kifia Borja vagyok, központi ügyeletet kaptam, és elmondtam, hogy hát itten bármennyire furcsa, de az áramügy az egy államközi kooperációvá nőtte ki magát. Igen, ám csak nem úgy működik a dolog, és nyilván ők erről nem tudnak semmit, hogy nem úgy működik a dolog, ahogy ezt ők elképzelték akkor, amikor technikai szinten megbeszélték az áram átadását. Uram, vissza fogok hívni, ez 10 percen belül megtörtént. Kérem szépen beszereztem az MVM Trust-től a pontos adatokat, hogy melyik órában hány gigawattot adtak át Kis-Jugoszláviának, és én akkor az egyik úszó rajtkockára ráülve és a térdemen kinyitva a sötét-kék műanyagborítású jegyzetfüzetemet, én szépen lejegyzeteltem, hogy mennyi jött. Idáig persze ez vicces, viszont a közhangulati jele. Mert a Kassa Jóska ezt követően fogta magát, miután én ugyanazt neki visszadiktáltam, beballagott a Szabadkai Rádióba, és közhírré tette. Hogy a nép tudjon róla, hogy mi zajlik. Hogy ellopják tőlünk azt az áramot, amit véres verítéket, persze húzás ez így, de akkor is nem kis politikai hadművelet volt akkor áramot szerezni egy szétbombázott elektroenergetikai rendszer javára. És elnézést, hogy még feltartom a figyelmet, a aggregátor. A akkori idők magyar határon túlra irányuló magyar támogatáspolitikájának a volumenjét szeretném
ideidézni azzal, hogy akkor a VMS, a Határon túli magyarok hivatalától, konkrétan attól a Pirityéné Szabó Judittól, akinek a neve még mindig forog és egy rakás rendezvényen megjelenik, kaptunk, íglésmond, egy aggregátort és 2 Sony Ericsson mobiltelefont, zwei Stück, egy magyar színkártyával, aminek az volt a lényege, hogyha Szabadkán fölmész, mit tudom, a 3.-4. emeletre, akkor közvetlenül be tudsz kapcsolódni a magyar mobil hálózatba, és ez volt a kommunikációs csatorna, ami Kassa Jóska meg én, valamint a HTMH között így felállt. De nagyon jót kuncogtam akkor, amikor az aggregátor, ami egyébként beszerelésre került a VMS irodába, és tudtunk dolgozni. Nagyon jókat kuncogtam azon, hogy mit változtak a volumenek, mert azóta fél országot megvette gyanús körülmények között a magyar támogatáspolitika éppen. Ugye, Virág? De kitiltotta meg a VMS akkori vezetőségének azt, hogy létrehozza a Prosperitátit, meg a nem tudom még mit. Szóval lehetett volna akkor is, mert... És látod, ha nem lett volna bombázás, se lett volna. Na pont azt akartam kérdezni következő alkalommal egyébként, hogy önök szerintetek mik a közvetlen következményei a bombázásoknak, és akkor nem csak arra gondolok természetesen, ami magától értetődő, és aminek a legutóbbi népszámláláskor is láttuk a következményeit, tehát a nagy arányú elvándorlásra, nem erre gondoltam kifejezetten, hanem inkább olyan dolgokra, amelyek alapvetően, hát hogy is mondjam, meghatározzák a mentális egészségét a vajdasági magyaroknak. Milyen megküzdési módokat sikerült kialakítani a bombázások idején, illetve előtte már ugye, ahogy Petra is hivatkozott rá, tehát ez nyilván nem abban a 78-ban alakult ki, hanem az egész 90-es évek délszláv háborúi során. Hogy is fogalmazzak. Az, amit most ilyen vajdasági fasz a gyerekségnek tartunk, az arra vezethető vissza, amit akkor átéltünk. Nem tudom, például arra, hogy azért van nekünk itt a bombázásokkor is egy minihősünk, Dani Zoltán, ugye, aki hát egyesek szerint véletlenül, nem, valaki szerint nem véletlenül lelőtte azt az amerikai Nighthawk bombázót. Tehát, hogy azért mégiscsak, hogy is mondjam, ő egyfajta emblémája ennek a korszaknak. Mégiscsak egy bácskai gyerek volt, na hát nem nem bácskai, de... hát igaz. Igaz, de akkor is, na milyen? Igen. Na, tehát ilyen értelemben gondolom, hogy hogyan hatott a bombázások a vajdasági magyar néplélekre, ha lehet ilyet kérdezni. De nehéz kérdés. De ez csak személyes lett. Érem minden kihívás hat. Alakít. Tudni, csak abba az emberben van tartás, kitartás. Át tudja hidalni, most muszáj áttelni. Aki nincs kitéve nyomásnak, feladatok ellen. Hát ez olyan piponya, hogy ahhoz nem kell NATO bombázás, a szomszéd átjön és átgázol rajta. Tehát egy ember, hogy egészséges legyen és legyen neki szikársága, hogy meg tudja védeni az érdekeit. Ahhoz bizony az kell, hogy élete során kezdve a szüleitől, de aztán nem árt, hogyha egy olyan közegben van, mint ez a Balkán, mert azért a Balkán szerintem sokkal jobb lélekerősítő hatással bírt rám, mint Magyarországon. Hát ott olyan nehéz, azok van bonyolult emberek, ezek a magyarok, hogy sejre. Itt viszonylag gyorsan el lehet intézni a dolgokat, rácsapunk az asztalra, nem akarom kimondani ezt a varázszatot, ezt szoktunk mondani, és akkor megoldódik a dolog. És akkor megoldódunk. Tehát egy picit leegyszerűsítve, a történelmi tapasztalás nagyon fontos, főleg egy kisebbségi közösség. Mi itt megemlítettük egy picit ugye a politikát is. De politikai, ilyen globális, európai háborúba kisebbségpolitikát vezetni, vagy egy családot megőrizni, hiszen itt azért nem beszéltünk arról, hogy milyen sok volt itt is a vegyes házasság. Ezeknek a vetülete, hogy itt azok milyen megrázkódtatásokat okoztak, legyen az magyar-szerb, vagy magyar-horvát változat, hiszen akkor valahogy el kellett dönteni, hogy ki melyik oldalra áll. Na de hogy a fenébe tanuljuk meg, hogy ebben a helyzetben hogy kell kihozni bennünk azt a bölcsességet, amivel el kell döntenünk, hogy most vajon a családunkat fogjuk megmenteni, átmenteni,
vagy azt mondjuk, hogy én most besorakozok a Milosevic, a Tudjman, vagy a fene tudja ki mögé. Erre hivatkozva szét lehet rúgni, föl lehet számolni a családot, és az emberi feladat és bölcsesség az, hogy a legnehezebb körülmények között a családot őrizze meg. Ez az én véleményem. És én ilyen szempontból, mert azért ez a magánvéleményem, én úgy érzem, hogy ezt a barátaim nagyon jól tudják, hogy én amúgy külön meg is köszöntem a gondviselő Jóistennek, hogy Balkánon születtem. Tehát ez csiszolt. A piponyak körülményes közösséget nem igazán szeretem, és az nem is teszi az embert se fizikai, de se lelki védelmez. Az, hogy mi lelkileg tudjuk magunkat védeni, ahhoz kell egyfajta edzés, tréning. És hát, na itt jön egy tréning valaki. Gyere. Ugye? Zoli is, hát itt van, Dévavári Zoli is. Úgyhogy én most be is fejezem, a lényeget elmondtam, amit szerettem volna. Tehát persze könnyű ezt mondani, mert én is azt mondhatnám mindig mindannyian, hogy azt is nézzük meg, hogy ennek a családjai. Hát nekem, én vagyok egyedül. Senki nincs idehozzá, még a feleségem is Pesten dolgozik. Én vagyok a házpásztorai, tudják, honnan mentek el, és hová kell hazajönni. Szóval ez mind a háborúnak a következménye, tehát amit az imént dicsérő vagy pozitív képet festek, de hát itt Európában, ha kisebbség vagy bizonyos értelemben bizonyos gladiátori képességekre szükség van, és nem árt ez az ember. Köszönöm. Most engem meg felszólítottál, mert hogy én félig vegyes házasságban élek. Na, hát ez úgy kell érteni, hogy a feleségem félig horvát, félig bunyevász, félig magyar, illetve egyharmad ez, egyharmad az, egyharmad amaz. Na most, amikor Sesej, aki most egy jelölt listán szerepel a belgrádi június 2-ai választásokon a VMS-szel, meg a haladókkal, ez a Sesej annak idején azt ígérte, hogy a magyarok kapnak egy szendvicset. A horvátok 2 kapnak, mert ők messzebb utaznak. Tehát ők kétszereztek. Na most, akkor nálunk a családban fölmerült ez a kérdés. Hogy hány szendvicset? Eldöntöttük, hogy összesen 3 szendvicset kapnak a gyerekek. Az egyik lesz a magyar, az egy szendvicses, a másik az anyja vére is, hát akkor az horvát legyen is, és így aztán ő majd 2 szendvicset kap, és 4-en valahogy megosztozunk azon a 3 szendvicset. Szóval azt akarom ezzel mondani, hogy nálunk ez ilyen humoros, vicces módon csapódott le. De ismerek olyan családokat sajnos, akiknél a család fölbomlásához vezetett. Jó, primitív, tájékozatlan, iskolázatlan, stb. De a háború, ha nem lett volna, akkor lehet, hogy azok a házasságok még ma is tartanának, így viszont fölbomlottak, úgyhogy azok jártak jól, akik kimentek, és nem 99 után, már 92-3-ban mentek ki a magyarok Vajdaságból. Nagyon sokan. Úgyhogy a folyamat azt hiszem, hát legalább 20-25 éves. És a baj az, hogy a életerős, családalapításra képes, ha úgy tetszik, nemzőképes, és valamiféle anyagi háttérrel is rendelkező 20-30-40 évesek mentek el. Azért van az, hogy az általános iskolákban egyre kevesebb magyar első osztály, és utána második, harmadik, negyedik nyílik. Közben mi képezzük nyakló nélkül a tanítókat, tanárokat, óvónőket. Külön magyar óvoda is van, most már látom, a horvátok is csináltak egy külön horvát óvodát, nagyszerű, éppen csak óvodás nem jut azokba az intézményekbe, mert nem itt vannak, hanem odaát, ahogy én is ketten, illetve hát 2 is felen vagyunk otthon, a feleségem meg a kutyám. Gyerekek unokástól mindenestől, de jönnek
hogy is mondta a megboldogult pártvezér, hogy hazajárnak ők, hazajönnek ők. Persze, hogy hazajönnek, húsvétkor meg karácsonykor. Most is úgy volt, hogy fölváltva jöttek. Előbb az egyik fészekaj, másnap ők mentek, és jött a másik fészekaj. Úgyhogy a szegény kutya nem unatkozott 2 napig, a sok unoka elszórakoztatta. De normális, ők külön életet élnek, élik az életüket, mi kivezettük az útra őket, ez volt a feladatunk, ez volt a dolgunk. Aztán azokat sajnálom, és ilyenek is sokan vannak, akiknek a gyerekei Új-Zélandi, Kanadáig mentek, ők nyilván ritkábban látják őket is, meg az unokáikat is, de hát ez a Zolinak nagyon tetsző balkáni sors, örül, hogy Balkánra született. Mi rossz időben, rossz helyen születtünk, gondolom én, de azért átértünk bizonyos dolgokat, hirtelen elmúlt fölöttünk az élet, és akkor most várjuk már 40 éve, hogy majd csak változik valami, majd csak jó irányba indul el a dolog. Aztán, hogy hívják azt a magyar zeneszerző gitárost, aki Konzsuzsát szokta kísérni? Bródi János. Hogy apám, ezek ugyanazok. Van egy ilyen nótája neki. Amikor meglátom a Vučić képét, hát mit mondjak? Én már 90-ben is láttam őket. A Józsa László által említett boszniai NATO bombázások idején pedig Szerbia parlamentjében, a YouTube-on bárki megnézheti, ott szónokol egy Aleksandar Vučić nevű radikális képviselő, nagy sesej kép a pólóján, és mondja a parlamentben, hogy minden meggyilkolt szerbél 100-at fogunk likvidálni. Ezt a parlamentben mondja, élő közvetítés. És ezt elfelejtettük. Erre nem gondolunk, hogy jó van, most köpönyeget váltott, ő most nagy európai erő, most Európa, közben egy frászt, már elnézést. Szóval ez csak egy színjáték is. Úgy látszik, hogy ennek a népnek kell ez a színjáték. Mindig szeretnének egy olyan messiást, Belgrádtól léjebb főleg, de most már följebb Belgrádtól errefelé is, aki megmutatja nekik, hogy Istenem, hát milyen jó lesz, milyen szép lesz. 2 év múlva itt aranykor lesz. Újabb 2 év elmúlik, újabb 2 év múlva megint aranykor lesz. Ugye? És ezzel szépen húzza a mézes madzagot előttük. És hiába szavaztam én másra, mindig mind a lottó nyeremény, soha nem nyertem, nem találtam el. Mindig ők nyernek. Előbb 10 évig volt, hogy Szlobodó, abból nem lett semmi. Hát most már 12 éve van, hogy Ácó Szrbire. Ezt skandálják, ezt kiabálják. És úgy látszik, hogy ez kielégíti őket. Radoje Domanovićot keresen olvasták a szerbek közül. A Vodya, a vezér című csodálatos munka, amikor végig vonulnak mindenen, és odaérnek a szakadék szélére, és kiderül, hogy a vezér vak. És követte, ami. Na hát ez történik, azt hiszem. Én megpróbálok válaszolni az emőke kérdésére, mert ez a visszatérő motivum ennek az estének, hogy nem válaszolunk az emőke kérdéseire. Az emőke azt kérdezte, hogy az elmenésen túl, mert itt válik igazán fogóság kérdés, mert ezt mind tudjuk, hogy mennyire kevesen vagyunk, hogy lassan, én azon szoktam viccelődni, hogy olyan vagyunk már, mint egy asztaltársaság. Hogy úgy, amikor úgy összejövünk valahol, hogy hát így mind itt vagyunk körülbelül, akik így még maradtunk, vagy éppen visszatértünk. De hogy azon túl hogyan hatott még ránk, hogy mit lehetne még elmondani. Hát azért azt hiszem, hogy ez nem az egyedüli területe a létezésünknek, ahol megtapasztalható a hatása mindannak, ami történt. És én 2 példát fogok mondani, az egyik az pozitív példa lesz, a másik az meg negatív, melyikkel kezdjem. Kezdem a negatívval, jó? És megint, ahogy korábban is hangsúlyoznám, hogy amit fel fogok hozni, mint negatív utóhatása mindannak, ami történt, az nem arról a 78 napról szól, csak is, hanem hát szól arról az évtizedről, hogy a vajdasági magyaroknak a tájékozódása az teljességgel átirányult észak felé. Tehát még én a 80-as években gyerekként, az természetes volt a számomra,
hogy először megnézzük a zágrábi híreket, megnézzük az újvidéki híreket, megnézzük a pesti híreket, és megnézzük, mert valahogy úgy volt, hogy 7-kor kezdődött az egyik, akkor 7:30, de hogyha nem tetszett a nagyapámnak, akkor átkapcsolt, mert persze hallgattuk, és a belgrádi híreket is meghallgattuk, ha esetleg az újvidékről lemaradtunk, az újvidékit mindig meghallgattuk, mert annak ugye voltak helyi vonatkozásai. Ehhez képest a vajdasági magyarok többsége az ma egyetlen irányból tájékozódik, mégpedig északról. És én azt hiszem, hogy ennek nagyon sok köze van ahhoz az évtizedhez, amikor megrendült a bizalom mindabban, ami Belgrád felől érkezik, vagy érkezhet. Tehát a legtöbb itteni honpolgár számára és szavazópolgár számára sokkal ismerősebbek a magyarországi politikai viszonyok, mint a szerbiai politikai viszonyok, amelyek azért alapvetően meghatározzák az életüket. Tudják, hogy ott hogy lehet a csokot fölvenni, akkor is, hogyha nem élnek Magyarországon, és nem ott vállaltak gyereket. Az, hogy ez az ország milyen lehetőséget kínál mondjuk egy valakinek, aki éppen családot alapít, nem biztos, hogy tudják. És azt látom sajnos, hogy a közbeszéd és majdnem azt mondta, hogy pártjaink, de nem tudom, hogy vannak-e még pártjaink. Van egy pártunk. Na tehát a politikum, a vajdasági magyar politikum az nem a jogait ismerő, lehetőségeit felvenni képes állampolgárnak a állampolgár tekinti a maga szavazóbázisának. Tehát, minthogyha nem lenne érdekel sem a vajdasági magyar politikum, sem pedig úgy tűnik az oktatásunk abban, hogy úgy képezzék az embereket, hogy azok a saját jogaikat ismerjék. Ennek persze mindenképpen egy szükséges velejárója lenne az, vagyis hát tulajdonképpen előfeltétele, hogy ismerjék az államnyelvet. Ez egy másik dolog, hogy egyre több olyan fiatallal találkozok, aki még középiskolás korában még kenyeret sem tud kérni a boltban. Én csantavéren nőttem föl, hogyha valaki nem volt, de hát az ember hozzátanulja, mert fölismeri azt, hogyha szeretném magamat képviselni, akkor igenis, hogyha nyögve is, de meg kell szólalnom azon a nyelven. Lehet végtelenségig sajnálni magunkat, amiért éppen magyarnak születtünk, éppen egy másik országban, de mondok valamit. A világ most 8,5 milliárd ember van a bolygón, ennek körülbelül fele egy olyan országban él, ahol nem az államnyelvet beszélik. Nem vagyunk kivételesek. Ez egy nagy rákfenéje a vajdasági magyar gondolkodásnak, hogy azt hiszük, hogy mi kivételesek vagyunk ebben a kisebbségi létben, meg abban a létben, hogy több kultúrájak vagyunk, vagy hogy több kultúrához is kapcsolódunk. Nem. A bolygónkon élő embereknek a nagy többsége több nyelvű, több kultúrájú. Azt, hogyha lemondunk a szerb nyelvről, akkor lemondunk egy kultúráról. Ez a mi veszteségünk. És az, hogy az iskoláztatásunk, meg a politikai pártunk ezt támogatja, hát az lögdös minket az a bizonyos szakadék felé, amiről az imént beszéltünk. De hogy mondjak egy pozitív dolgot is. 2022. február 24-én, amikor kitört amikor rosszul mondom a dátumot? Többé-kevésbé pontos. Nem, február 24 volt. Nem emlékszem pontosan én sem, hogy 24, február 24 vagy 24 lehet. Február 24 volt. Mármint Ukrajna lerohanás. Igen. Ukrajna lerohanása, amit ugye én a CEU-n tanítok, ami egy magyarországi amerikai egyetem volt, most már egy osztrák-amerikai egyetem, és ott számos ukrán diákom is van, és az ukrán diákaim azok többször is figyelmeztettek arra, hogy én ezt a hibát nem követtem el, de hogy más oktatók elkövették azt a hibát, hogy ezt a napot, február 24-ét úgy emlegetik, mint az ukrajnai háború kezdetét. Az ukrajnai háború, ha az ukránokat kérdezzük, 2014-ben kezdődött, amikor a német. Csak a világ másik része, vagy az a része, amelyik az akkor 2022-ben figyelt fel rá, hogy akkor... Na de, akkor nagyon nagy volt a fejetlenség Bécsben, egy nemzetközi konferencia volt, meglehetősen sok ukrán résztvevővel, és a helyzet az, hogy ketten nem vesztettük el a fejünket, és tudtuk kezelni a helyzetet, és tudtunk hozzájuk érzelmileg is, emberileg is, meg praktikusan is úgy viszonyulni, hogy mire van szükséged, hogy tudok segíteni, SIM-kártya kell-e, vagy internet hozzáférés, hogy szervezzük át a napot, hogy tudjatok beszélni az otthoniakkal, stb. Ketten nem veszítettük el a fejünket, én meg egy palesztin lány. Azért, mert az, hogy beindult az a reflex, hogy a háborúban nem az a legfontosabb, hogy most bemenjek a WC-be, magamra tukrom az ajtót és picsogjak, hanem hogy nézzük, mit lehet tenni. Helyes. És azt gondolom, hogy ez mindannyiunkban megvan,
És azt gondolom, hogy a legtöbb vajdasági magyarban, nem csak magyarban, bunyevácban, horvátban ez megvan, hogy van egy ilyen vésztartalék, amit szerintem életünk végéig hordozni fogunk, és ahogy én látom, én már ezt a lányomnak is átadtam. Hát ez egy szép végszó volt. Köszönöm szépen a beszélgetést is, és a figyelmet is. Remélem, hogy azért én biztosan hallottam olyan dolgokat, amikről eddig még nem tudtam, és nem hallottam, úgyhogy nagyon hálás vagyok érte. Remélem, hogy a közönség soraiban ők is így érzik ezt. Úgyhogy további szép estét kívánok. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen!